Tessék, szabad! Szép jó napot kívánunk! Szervusz! Jó napot kívánunk! Milyen csinos legények jönnek, oda is. Szép jó napot kívánok! Szabad egy kis irányos járni? Igen, Igen, szabad. igen. Szabad, szabad. Add oda! Mit játszunk, lányok? Azt játszunk, lányok! Pickent, rackot, hat barackot, csücsüljünk le, lányok! Mit játszunk, lányok? Azt játszunk, lányok! Pickent, rackot, hat barackot, csücsüljünk le, lányok! Mit játszunk, lányok? Azt játszunk, lányok! Pickent, rackot, hat barackot, csücsüljünk le, lányok! Fiúk, szép jó! Szép jó napot! Leányok! Lányok! Szép jó reggelt! Regények! Szabad-e pünkösdi királyét választani? Tessék, csak tessék! Legelő, te szép lány! Itt vagyok! Mit tettél ma? Sóskenyeret! Mit ittál rá? Hideg vizet! Min állsz? Cserépem! Min lebegsz? Remélem! Nézd az égre! Nem nézek! Lépj a földre! Nem lépek! Nem vettél, nem vagy királynő. Legelő, te szép lány! Itt vagyok! Mit tettél ma? Sóskenyeret! Mit ittál rá? Hideg vizet! Min állsz? Cserépem! Min lebegsz? Levélen! Nézd az égre! Nem nézek! Lépj a földre! Nem lépek! Nem nevettél, te vagy a királynő. Meghoztuk a király kisasszony koszorúját. Jaj, de gyönyörű. Picit nélkül. Ja, a lányok is együtt. Nem anyától. Nem anyától lettem, rózsafán teremtem, piros pünkös napján, hajnalban születtem. Én kicsike Csike vagyok, nagyot nem mondhatok, mégis az Istennek dicséretet mondok. meghozta az Isten piros pünkös napját, mi is meghodozzuk királyné asszonykát. Piros pünkös napján mindenek újulnak, a kertek, a mezők virágba borulnak. Bogi, Szállj! Szálljon a házukra az Isten áldása, pünkösdi halmata, piros rózsának. Segítsétek! Segítek királynénkat, királyné asszonyunkat, pár tojással, pár kaláccsal, pár katona forinttal. Ekkora legyen a kentek kendere, ekkora legyen a kendere. ekkora legyen a kendere. Vissza, kislányok. Hadd nézzem a királynét, édes vagy savanyú. Látom, édes. Piros a pünkösdi rózsa, kihajlott az útra. Én édesem, én kedvesem, szakíts egyet róla. Egyet szakítottam, de elszalasztottam. Tejbe bajba füröztöttem, hóba szalasztottam. Mi van ma, piros pünkös napja, holnap lesz, Soha holnap hozzá. lesz.
A szeretettel köszöntök minden kedves hivatali dolgozót. Mint tudjuk, a vasárnap pünkösd vasárnapja lesz. Régen Somorján az anyukám mesélte, mikor kicsi volt, hogy az apraja nagyra felvette a legszebb ruháját, és elmentek a templomba imádkozni, hogy a Szentlélek Úristen erősítse meg a szívüket, és jó emberek legyenek. Ebéd után 4 nagyobb lány kifeszített egy kendőt, alállítottak egy kisebb leányt kosárral a kezébe, és mentek házról házra pünkösdi kívánságokat kívánni. Ilyenkor a háziak megajándékozták őket. Több helyen az országban pünkösd hétön választották a pünkösdi királyt, a legerősebb, legügyesebb legényt, és azt mondta a jutalma, hogy egész évben ingyen ihatott a kocsmába, és minden lakodalomban meghívták. Hát fogadják szeretettel a Maci csoportosok műsorát. Holnap lesz a második napja, jó regény, jól megfog, lóhannak kantáját, old meg ne titolja a pünkösdi rózsát. Én kicike vagyok, nagyobb nem mondhatok, megíz az Istennek, dicséretet mondok. Meghozta az Isten piros pünkösd napját, mi is meghordozzuk királyné asszonykát. A szép leányoknak rózsakoszorúját, a szép legényeknek rózsmagok rételját. Szálljon erre a házra Isten áldása, míg pünkösdi harnap a piros rózsára. Tessék a Jézus Krisztus, kellemes pünkösdi ünnepeket kívánok! Dicsérj! Mi van ma, piros pünkösd napja, holnap lesz a második napja. Jó regény, jól megfog, lovakat kantáját, hogy lenne titolja a pünkösdi rózsát. Ezzel rövid kis műsorunk véget ért, köszönjük, hogy fogadtak minket, és mindenkinek kívánok kellemes pünkösdi ünnepeket. Köszönjük szépen! De csak itt az adag ilyen golyó. Egy kis hangulatot hoztunk. Olyan sokat nem